látlak, nem hallok, de itt vagy. Valaki vagy. Jó barát. A közelebben végre nem kell aggódnom. Nem kell gondolkodnom. Minden felelősség a tiéd. Nincs patká. Csak kezed van. Az a jó hűvös kezed. A patkán csak állok. Ha elalszom, a patkán visszajön. Érzem a nővér kezét is. A nővér keze valóságos. Tehát ha ezt érzem, akkor ébren vagyok. A nővér ugyan elment, de még mindig ébren vagyok, mert a patkányos álmon gondolkodom. Ha az ember egy álomról gondolkodik, akkor ébren van. Nyilvánvaló, Joe, ébren vagy. Éppen szabadulni próbálsz egy álomtól, ami utólér, mihelyt elalszol. Ordítozással nem ébresztheted fel magad belőle, mert nem tudsz ordítani. Nem gondolhatod ki magad belőle, mert nincs szemed, ami bizonyíthatná, hogy ébren vagy. Tehát ha elálmosodom, akkor azt mondom magamnak. Márpedig nem fogok patkárokkal álmodni. Akkor talán annyira felkészülten alszom el, hogy nem jön az álom. Viszont amíg nem érzem a nővér kezét, addig nem lehetek biztos semmiben. Ha tehát elálmosodom, arra gondolok erősen, hogy nem álmodom. Álljunk csak meg. Honnan tudod, mikor lesz el álmos, Joe? Keskeny a határ álom és ébrellét között. A kettő egyszer csak összeolvas, az ember már alszik is anélkül, hogy tudna róla. De honnan a pokolból szerezhetek bizonyosságot? Életem hátra levő részével találgatni fogom, hogy ébren vagyok, vagy álmodom. Pedig az embernek ezt muszáj tudnia. Ez az egyetlen, ami még megmaradt nekem, az agyamnak muszáj jól működnie. Talán ha gondolkodásra koncentrálnék, éppen úgy tudnám, hogy ébren vagyok, mint most. És ha már nem koncentrálok, akkor tudni fogom, hogy hamarosan elalszom. Ez azt jelenti, hogy nincs több álmodozás a múltról. Ez azt jelenti, hogy nincs más, csak gondolkodás. Majd úgy belefáradok a gondolkodásba, hogy elkábulok és elalszom. Isten meghagyta az eszem, és ez az, amivel élhetek. Ez minden. Tehát minden éjben, percemben ki kell használnom. Gondolkodnom kell, amíg fáradtabb és fáradtabb nem leszek. Gondolkodnom. Aztán aludnom. Már nem tudom, hogy a nővér vagy a patkány a valóság. Talán egyik sem. Talán még kettő. Talán semmi sem valóságos. Én magam sem.